felett utolsó pillanatban felrántja a botkormát, és ezzel együtt a repülőgépet Bessenyei Péter orsókkal. Puki. Hívunk Bessenyei Péter fedélzetén. Iszonyú zuhanás. Most felvitte a Bessenyei Péter olyan magasan, amire tudta, és úgy jönnek le, hogy a Duna felett alig 10 És megint át a Lánchíd alatt, és megint egy jobb fordulóval el a Margit híd felé, a Margit hídnál fölkapja Bessenyei Péter a repülőgépét, és nyíl egyenesen, merőlegesen felfelé az égbe. Tartanak háton, megfordulnak. Most ahogy a Red Bull erre is fölismer, kifordítja a gépet, és nem, még egyszer át a Lánchíd alatt, ne, szegény Kuki, hallasz, Kuki, élsz még? Pedig itt mentek el tényleg szinte közvetlenül a kvalifikánk előtt, és megint az Erzsébet híd előtt felkapva negyedelt orsókat csinál Bessenyei Péter, majd egy teljeset, most éppen háton vannak újra, és újra gyerünk persze, vissza ide hozzánk a Duna fölé füstölve érkezik Bessenyei Peti gépe, és Kukit nem halljuk, Kukit próbálom hívni, Kuki! Szépen megtornáztatja a gépet is, meg Kukit is a Peti. Látjátok, ti tegnap engem ott kritizáltatok, hogy a rádióban valamit elcsesztem, elnézést, hogy ezt mondom, ezek szerint Kuki, és ott valamit eltekert, vagy... Sokkot kapott, és azt sem tudja, hogy melyik rendezvényen van. Mit kell megnyomni fogalmat? Most egy ilyen jó 400 méter magasan lehetnek, és jönnek lefelé, hát 400 az nem volt, lehet, hogy csak 200 volt, és újra jönnek be néhány pördülés, fordulás után saját tengelye körül, és Bessenyei Péter ezúttal a Lánchíd felett felhúzza a gépet, nem az alját választotta, és... Közben pörögnek, de nem csak úgy felviszi, hanem folyamatosan a tengelye körül pörög. Music FM hívja Kukit hívja Music FM. De Kuki nem válaszol. A Milán nem, most már visszajött, én azt akarom mondani, hogy eltűntek Bessenyei Petiék, de nem, itt vannak meg előttük. Egy szép, lassú, vezetett orsóval Bessenyei Peti megengedte azt, hogy lássuk Kuki fejét, de hogy Kuki mozog-e, vagy sem, ezt nem tudjuk innen megmondani. Én biztos, hogy benne, hát ő pilóta, hogy élvezi az egészet, valami rádiós probléma lehet, de hát újra és újra próbáljuk, a Music FM hívja Kukit, a Music FM hívja Kukit. Egyre magasabbra gyűjti a magasságot Bessenyei Péter, és gondolom, hogy onnan még vagy már elindulnak vissza Budaörs irányába hamarosan, vagy még valami meglepetés. Jó, szólj be nekik, bocs, mert lehet, hogy a mikrofon részét nem tudta be, de ő hall minket, tehát hogy nézze meg a rendszert. Nézd meg a rendszert, hogy lehet, hogy a mikrofon részt nem tudtad, de azért lehet, hogy de légy szíves, és szeretnék hallani. Istenem, ad, hogy életben vagy. Hallottuk mindent, láttunk, hogy mesélj is érzed. Igen, Kukinak megint megszakadt valami, de ugye... Hatalmas vagy, ez az! És megint át a Lánchídon! Kuki fantasztikus, nagyon jó rendszer láttam a Lánchídon kívülről. Semmit nem van. Nem, mert el lehet egy... Visszamennek Budaörsre, még lehet, hogy áthúznak itt előttünk egyet.